Sziasztok! Már néhány korábbi videóban említettem, hogy az idei év egyik nagy projektje itthon egyfajta pince föld alatti tároló építése lesz itthon, és mivel így február közepére egészen szép lett az idő, most már lassan a tervezgetés után a tényleges megvalósítás fázisába léphet a dolog. Azzal fogom majd kezdeni, hogy ezt a nagy bokrot innen eltávolítom, ugyanis az építkezés helye ez a ház előtti ilyen mesterséges domboldal lesz. Ugyanis ez a telek, ez így arra felé lejt, és a ház úgy lett felépítve, hogy a hátulja, az első szint hátul az teljesen a föld alatt van, és itt elől pedig a ház alól kiásott földet egy ilyen kupacba így visszatöltötték, és ezért lett itt egy ilyen mesterséges domb, és az a terv, hogy ezt a dombot fogom elszedni, még valamivel a ház bejáratának a szintje alá leásni, ide fog felépülni beton zsalukövekből, és alul vasbeton lemez alappal, fölül pedig egy betongerendás födémmel egy körülbelül 5 négyzetméter hasznos alapterületű építmény, és arra vissza lesz temetve ez a föld, tehát ez utána is nagyjából így fog kinézni, csak egy kicsit így kijjebb jön, mert majd itt bent lesz alatta az építmény, de valójában ide fog ez elkészülni, és ezért ma ezt a bokrot, meg majd utána itt ezt a rengeteg jó pár köbméter földet ki kell majd szedni. Ebből a kameraállásból jobban látszik, hogy itt van két ilyen betonfal, és tulajdonképpen itt a betonfal vezet be a háznak a föld alatt lévő alsó szintjéhez. Egyébként a hátsó, a talajszint hátul az körülbelül itt a bejárati ajtó tetejének a magasságában van, és itt van mellette, ide van visszatöltve, ide a betonfal elé a föld, és itt ezen a részen akarom majd elhelyezni a pincét. Méghozzá úgy, megmutatom, itt most bejövünk ide a bejárathoz, hogy itt a bejárat mellett itt van egy ilyen beugró rész, és ez a betonfal, amit jön befelé, ez itt egy ilyen szögben arra bemegy, és itt van egy ilyen üres sarok, amit most hát láthatjátok is, hogy mindenféle kupacokkal van tele, de a lényeg, hogy itt van ez a falszakasz, itt van a bejárati ajtó, itt van ez a falszakasz, és ennek a túloldalán van az a földkupac, az a domb, amit az előbb láthattatok, és ide akarok egy ajtót, itt ilyen ajzatbeton van, ide akarok egy ajtót, itt lesz lefelé egy lépcső, és emögött a betonfal mögött lesz maga az új építendő pince. Vagyis hát nem is igazából pince lesz ez, hanem, mert hát ugye nem akarok benne bort tárolni, hanem egy olyan tárolóhelyiséget akarok, mert a spájzunk már eszméletlenül tele van, ahol egyrészt lehet majd tárolni a terményeket, mint például a krumplit, meg a tyúkoknak a tojását, a saját készítésű kolbászt, a különböző befőtteket és savanyúságokat, amit szintén a saját terményeinkből szoktunk csinálni jó pár tucat üveggel minden évben, vagy például a saját főzésű sörnek is nagyon jó helye lesz egy ilyenben, hiszen ezeknek igazából nem annyira előnyös, egyáltalán nem szükséges, sőt nem is előnyös szobahőmérsékleten tárolni őket, hanem ezeknek az összes cuccnak, amit az előbb felsoroltam, igazából jobb egy olyan helység, ami nyáron hűvös, télen viszont fagypont fölött marad a hőmérséklete, és egy ilyen helységet, ahol
nyáron hűvös van, télen viszont nem fagynak meg a dolgok, és mindezt úgy, hogy ne kelljen fűteni, illetve hűteni benne, ne kelljen klimatizálni ezt, úgy lehet elérni, hogy egy föld alá helyezett épületet készítesz, mert a rajta lévő földréteg hőszigetelőként meg fogja óvni ugye nyáron a felmelegedéstől, télen pedig a lehűléstől. Ilyen módon mégiscsak pincének hívom, hiszen egy föld alatti épület lesz, de valójában egyfajta spájzként fog funkcionálni itt nálunk, és itt a mögöttem lévő részen helyezkedik majd el. Hát még azt nem döntöttem el, hogy valami fajta minikotrót béreljek-e, és azzal oldjam meg az ásest, vagy megpróbáljam puszta kézzel, vagy hát nem puszta kézzel, hanem kézi erővel ennek a földnek a kitermelését, de hát azért egy 5 négyzetméter alapterületű dolog, hát azt számolgattam, hogy egy olyan 15 köbméternyi föld kitermelésével jár legalább, úgyhogy ez meglehetősen sok kézimunkát jelent. Ugye 15 köbméter föld az körülbelül olyan 25 tonna körülbelül, úgyhogy azért azt mondjuk kézzel megmozgatni, aztán meg utána majd vissza is rakni a tetejére, azért az egy meglehetősen húzós tornamutatvány. Outside my back door, I told you one time, I won't tell you no more. Listen to me, darling. És akkor utána pedig az a terv, hogy ahogy mondtam, egy vastag vasbetonlemezt készítek alapnak, és akkor arra körbe 25-ös zsalukőből fel lesz építve a fal, arra egyelőre az a tervem, hogy egy layer gerendás és béléselemes födémet fogok készíteni, amit szintén a tetején egy egybefüggő betonréteggel kell fedni, és akkor az ajtó pedig azon a túloldali betonfalon lesz kivágva, és ott fog felmenni a lépcső, és gyakorlatilag a ház bejárató ajtajával szembe, ráadásul az előtető alatt át lehet majd menni, tehát néhány lépés lesz a bejárati ajtótól a pincelejáró, tető alatt, tehát minden időjárási viszony között járható lesz, vagy hát könnyen megközelíthető lesz, és mégis a háztól teljesen külön egy földdel borított és a házzal nem érintkező építményként fog előállni. Úgyhogy videósorozat indul, nem tudom még, hogy hány részes lesz, de valószínűleg jó sok, mert ezzel rengeteg munka lesz. Nagyon remélem, hogy ebben a 2026-os évben be tudom teljesen fejezni. Jó lenne, hogyha ősszel már bele tudnánk majd pakolni a terményeket, meg hát igazából jó lenne, ha nem húzódná át a következő évre. Remélem, hogy sikerülni fog, az egész folyamatot végig kísérhetitek majd ebben a videósorozatban. Igazából megmutatok majd mindent, megmutatom azokat a dolgokat is, hogy szerintem mit, hogyan érdemes csinálni. Nyilván rengeteg olyan dolog lesz, ami előre nem látható, és én se tudom, hogy fogja majd kiadni. Azokat a nehézségeket is természetesen látni fogjátok, meg majd az azokra kitalált megoldásaimat is meg fogom mutatni. Nyilván ez szerintem úgy gondolom, hogy sokaknak segítséget jelenthet, akik hasonló dologba akarják vágni a fejszéjüket, meg hát amúgy is én például érdeklődéssel nézem más YouTube csatornákon az ilyenfajta projekteket, amikor valakik elég nagy fába vágják a fejszéjüket, úgyhogy lehet, hogy ilyen szempontból is érdekes lehet a számotokra, úgyhogy tartsatok velem ebben a videósorozatban is. Ha még nem vagytok feliratkozva, akkor most érdemes, kérek egy lájkot, nyomj egy csengőt is, hogy értesítést kapsz, amikor új videó jön a sorozatból. Én meg most már tényleg nekiállok, és nyomom. Tartsatok velem a sorozatban. I send him straight to hell. You understand me? Do you understand me?